az a meccset lehet nyerni. Nebojša Vignjević vállalta a hálátlan feladatot és értékel. Igen, mindenképpen hálátlan a feladat, hiszen az első félidőben jól játszott az Újpest, sikerült rá erőltetni az akaratát a Ferencvárosra. Itt a második félidőben eltűnt az agresszivitás, felőrlődött a csapat. Hogy érzi? First half was very good. We got the lead, but in the second half we were less aggressive. What was the change? After the early goal, we get some confidence in second half and play good first half. But on second half, we came out and we wait for Ferencváros, who we know that they will come, and we gave up on playing. That was the problem. We start with the long balls and we concentrate only on defense. We had some good situations in second half to maybe to score second goal, but we didn't use it in the best way in the end. They scored 2 goals and we failed. Valóban az első félidőben mi uraltuk a játékot, azonban az első gól után egy kicsit defenzívebben játszott a csapat, vártuk, hogy a Ferencváros lépjen, sokkal jobban beálltunk a második félidőben védekezni, és hosszú labdákra helyeztük a hangsúlyt. Az ellenfélnek sikerült 2 gólt szereznie, mi pedig nem tudtuk azt a játékot játszani, amit elterveztünk. Nagyon sok új játékos érkezett az Újpesthez, még idő kell, még építkezni kell. Hogy érzi? There are a lot of many new players in the team. Do we have a lot of time for them to integrate into the team? Yeah, we need little time for new players, but I think that today they show quality and soon they will integrate in the team very well. Valóban sok új játékos van, és kell idő nekik, amíg bele szoknak a játékba, de úgy érzi, hogy a mai mérkőzésen jó teljesítményt nyújtottak, és gratulál nekik. Köszönöm szépen Nebojša Vignjevićnek, köszönöm szépen, és érkezik Balogh Balázs, aki ugyancsak látható a csalódottság. Főként amiatt, hogy az elején igencsak megnehezítettétek a Ferencváros dolgát, jobban is játszottatok. Mi hiányzott itt a folytatásban, hogy érzed? Hát mi hiányzott? Az, hogy jól védekezzünk és ne kapjunk 2 ilyen gólt. Hogyha az előző héten azt mondtam, hogy csalódott vagyok, akkor ez most hatványozottan igaz. Komolyan nem hiszem ezt, hogy mi történik velünk. De hát ilyen a futball, talán ez volt megírva most a nagykönyvbe, hogy a Bödének megint ilyen napja legyen, cipelli a hátán a Fradit. Igazából szerintem jobbak voltunk, mondom, Fradi egy Bödével volt jobb. Viszont nektek pedig nagyon nehéz lesz a folytatás, hiszen kemény ellenfelek jönnek, egyik mérkőzés a másik után, és azért egy elveszített derbivel a hátatok mögött nyilván nehéz nekivágni a következő találkozónak. Engem nem érdekel, erős csapat vagyunk, felállunk. Mi lesz a legfontosabb most a következő napokban? Semmi, ugyanígy megyünk tovább, edzünk, keményen csináljuk a dolgunkat. Nem volt ez rossz, nem játszottunk rosszul, győzelmet érdemeltünk, mondom, ez volt ma megírva. Köszönöm szépen, és további sok sikert kívánok. Böde Dániel érkezik, a meccs hőse. Sokat várhatott magára ez a lábbal szerzett gól az Újpest ellen, de hát megérte ennyit várni, hiszen varázslatosra sikerült. Igen, úgy gondolom is, de elsőnek is megértem egy embernek, hogy bemondom a tévő nevét, Juva Szabolcsnak, mert a 2 hét ezelőtt azt mondta, Újpestek 2-t fogok rúgni. Úgy néz ki, hogy bejött neki. Remélem, hogy sok ilyen meglátja a dolgot jövőben is. Azért ezen a mérkőzésen sokáig nem úgy nézett ki, hogy te leszel a meccs hőse. Mi mentél keresztül a találkozó folyamán, hiszen voltak kimaradt helyzetek, ezeken nyilván túl kellett lépni. Voltak kimaradt helyzetek, de azon nem bosszankodtam annyira, mert úgy éreztem, azt nem tudtam volna jobban rúgni, amit a Gera beadott, kicsit magasan adta, nem tudtam már felemelni annyira a lábamat, nem volt rá idő. Úgy éreztem, előbb birkóztam ott a védőkkel, úgymond ilyen kuli munka jutott ma nekem, de hál' Istennek volt 2 nagyon jó varrás, amire jól tudtam érkezni. Mi változott itt a részletekről a második félidőben? Mindenféleképpen az, hogy mi mindenáron nyerni akartunk, 1-1-nél se álltunk vissza, ugyanúgy jöttünk előre. Az elején kaptunk egy szerencsétlen gólt, rögtön pótrugásnál bealudtunk, de onnantól kezdve a csapat tette a dolgát, és én úgy érzem, hogy megérdemelten nyertünk. Gratulálok a győzelemhez, köszönöm szépen, és érkezik Tomás Doll, akinek szintén jár a gratuláció a győzelemhez. Egy gyors kulisszával szeretném kezdeni, hiszen volt egy érdekes csere és egy átszervezés. Végül Ramirez jött le, de először Lamá és Leandro neve is fölmerült. Miért így döntött, hogy Ramirez jöjjön le? Ach, das ging ja gar nicht darum, dass wir einen Spieler runtergeholt haben, weil er nicht gut gespielt hat, sondern wir haben das System geändert.
Wir haben mit 3 hinten gespielt und haben dann voll offensiv gespielt. Nem azért cseréltük le a játékos, mert rosszul játszott a játékos, hanem megváltoztattuk a rendszert, 3 játékossal játszottunk hátul, illetve gyakorlatilag most jobban támadóban álltunk fel ezután. Hogyha nézzük, ezt átszervezést is jelentett a csapaton belül? Mi volt itt a legfontosabb? Was war das Wichtigste? Ja, das Wichtigste war, dass wir einfach 2 Gänge hochgeschaltet haben, im Gegensatz zur ersten Halbzeit, wo wir gar nicht richtig ins Spiel gekommen sind. Az volt a legfontosabb, hogy az első félidőhöz képest két sebességet följebb kapcsoltunk, ahol nem játszottunk jól az első félidő során. Itt most azért, ha egy ilyen rangadót is sikerült megnyerni, mint itt az Újpest elleni mérkőzés, nyilván még nagyobb lendületet adhat majd a csapatnak a folytatásra, és azért be tudta bizonyítani a csapat, hogy hátrányból is tud fordítani. Heute, dass die Mannschaft auch, wenn sie hinten steht, auch wechseln kann. Ja, ich glaube, das war die wichtigste Erkenntnis heute, dass wir immer an uns geglaubt haben und dass wir auch zum Schluss nicht mit dem 1-1 zufrieden gewesen sind, sondern voll auf Sieg gespielt haben. Igen, azt gondolom, ez volt a mai mérkőzésnek a legfőbb tanulsága, hogy nem elégedtünk meg utána az 1-1-jel, hanem végig gyakorlatilag a győzelem iránt játszottunk. Köszönöm szépen, és gratulálok még egyszer a mai sikerhez. Én pedig innen a pályáról köszönöm a figyelmet, de még azért van beszélnivaló a derbi kapcsán, minden más viszont már a stúdióból. A közvetítés támogató partnere az újpesti Tarza.